Nem. Pattog egy kicsit. Nem, hogy kavics. Jönnek meg egy. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli, Hogy ezt mondogasd. kufli, pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony Dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Egy zacskó Titusnak. Ez valamikor nyár végén történt. A sárga nap, mint egy nagy forró lepény gurult lassan az elhagyatott rét felett. Tudja valaki, milyen nap van ma? Zsiványadika. Augusztus akárhányadika? Az nem tegnap volt? Nézett rá bizonytalanul Fityirc. Nem, rázta fejét Hilda. És ez bizony azt jelenti, hogy ma van Titus születésnapja. Megint? Csodálkozott Fityirc. Tavaly is volt neki. Egyeseknek minden évben van születésnapjuk. Van, akinek több is. Nekem például 3. Akkor viszont meg kell ajándékoznunk Titust, mondta Valér. Még szerencse, hogy éppen bogáncsfocizni ment a sünökkel. Van időnk kitalálni, hogy mit adjunk neki. Ezek a dolgok jutottak az eszükbe. Nem is tudom, mondta Béla bá. Biztos, hogy örülne az eféléknek. Talán, ha mindenki körülnézne otthon. Ha előkerül valami. Pont ezt csináltuk az előző mesében, és nem lesz ez unalmas. A keresgélés ezúttal szerény eredménnyel járt. Semmi. Egy bigyó. Egy zacskó mag. Tehát egy zacskó mag, állapította meg Hilda. Ez több, mint a semmi, de kevesebb, mint a valami. Ingatta a fejét Fityirc. Ajándéknak nem sok, mondta szomorúan Pofánka. Az attól függ, szólalt meg ekkor Valér. Egy zacskó közönséges mag tényleg nem nagy dolog, ám egy zacskó különleges. Ez bármi lehet. Tavaszi kukackalap, náthafű, esetleg réti szőrvirág. Vagy sárkányguriga, mondta Pofánka. Annak épp ilyen a magja. A sárkányguriga vérmes medvék lakta zordvidékeken, honos. Hogy került volna az elhagyatott rétre egy egész zacskóval? Az is lehet, hogy ez nem sárkányguriga magja, hanem őserdei majomkaromé és egy félszemű kalózkapitány hozta Zödönnek a messzi téltengerekről. Egy kalózkapitány. Talán inkább mégis az uzmarás rozmárfa bogyója lehet. Pillantott a zacskóba Fityirc. És egy kedves oroszlán fókától kaptad ajándékba, nem? Se kedves, se kedvetlen oroszlánfókákkal nem barátkozom. Rázta fejét Zödön. Vadászokkal és kalózkapitányokkal meg pláne nem. Ez most mindegy. Inkább virágot kéne szednetek, hogy fel tudjuk díszíteni a kupacot Titus tiszteletére. Addig mi Hildával becsomagoljuk az ajándékot. Szerencsére így nyár vége felé sok-sok színes virág nyílt a réten. Zödön szedett is egy nagy csokor pókliliomot, Valér egy kazal cakkos náspángot, Béla bá pedig egy egész bokornyi macskapertlit. Ja, és Fityirc több útszéli rongyikát, tudjátok, aminek azok az egészen pici fehér virágai vannak. Mire hazaértek, az ajándék szépen becsomagolva díszelgett a kupac tetején. Hilda még egy nagy vadrépa tortát is süt Titusnak, újságolta barátainak Pofánka. Itt valami ünnep készül, nézett körül csodálkozva Titus, amikor nem sokkal később megérkezett a bogáncsfocizásból. Éjjel, Titus! Éjjel! Kiáltották egymást túl kiabálva a kuflik. Boldog születésnapot! Nyújtotta át az ajándékot Hilda és Pofánka. Titus izgatottan bontotta ki a csomagot. Bárcsak bokormag! Az meg miféle növény?
Attól függ, mit kívánsz, mikor elülteted. Ezért hívják így. Ha azt mondom, bárcsak mákosrétes lenne, akkor mákosrétes bokor lesz belőle. Így van, bólogatott Titus. Pont 7 darab van az acskóban, mindannyiunknak jut egy. Szó se lehet róla, ez a te ajándékod, Titus. Tiltakoztak a kuflik. Ti is tudjátok, az a legjobb ajándék, aminek mindenki örül, mondta Titus, és sorban mindannyiuknak oda nyújtotta az acskót. Majd elássuk őket a kupacunk mellett, mondta barátainak, és akkor mindenkinek lesz egy saját külön bárcsakbokra. De majd csak tortaevés után, jó? Jegyezte meg halkan Zöldön. A kuflik letelepedtek hát a fűbe. Hilda felvágta a vadrépatortát, Pofánka meg vakon tövis szörpöt töltött a poharakba. Azt hittem bárcsakbokor csak a mesékben létezik. Dönnyögte teleszájjal Valér. Mondta csámcsogva Bélabá, ami épp úgy jelenthetett igent, mint nemet. És ezután már nem hallatszott más, csak rákcsálás, szörcsögés, meg a napfényben nyújtózó virágok neszezése. Kedves utasaink, itt a kapitány beszél. Épp az elhagyatott rét felett repülünk. Meg tudjátok mondani, melyik fa, melyik kuflié lehet?